Tehát nem tudom, mennyire vetted észre, hogy egyre több a boldogtalan ember. És nem lehet, hogy ez a két dolog összefügg, hogy egyre több a boldogtalan ember, és egyre rosszabb a világunk. Tehát amikor ugye én gyerek voltam, akkor boldogabbak voltak az emberek, és jobb is volt a világ. Tehát ez a kettő, ez szerinted nem függ össze? De szerintem összefügg. Tehát mennyire figyelted meg, hogy a rossz, illetve gonosz emberek azok boldogtalanok? Van egy ilyen tévképzetük, ilyen téves elképzelésük, hogy ők úgy akarnak boldogulni, hogy másokat elnyomnak. Tehát azt gondolják, hogy ha másoknak rossz, akkor nekik jobb lesz. Vagy nem gondolod, hogy vannak ilyen emberek? Tehát a tények azt mutatják, hogy az emberiség 20%-a ezen az elven működik. Hogy úgy gondolja, hogy ha a többieknek rosszabb, akkor neki jobb lesz.